1985-ben épp adták át a Petőfi csarnokot gyakorlatilag, akkor ugye Budapestnek ez volt a legjobb és a legnagyobb olyan szórakoztató helye, ahol azért elfért 2000 ember. 3. Különböző szórakozási lehetőségeket nyújtva, volt egy szabad színpadja, ugye volt egy nagy hatalmas, egy szabad 5000 négyzetméter, és akkor volt egy hatalmas nagy belső színpadja, illetve belső tere, ahol mindenféle műsorokat lehetett tervezni, szervezni, koncerteket szerveztek, táncházat, tehát gyakorlatilag ez akkor úgy jött létre, hogy legyen Budapestnek egy ilyen szórakozó helye. Én oda akkor rendezőként kerültem, tehát a rendezőnek a sajátossága az annyi volt, hogy a fiatalokat valamilyen úton módon irányítani, esetleg arra rávenni őket, hogy próbálj meg úgy viselkedni, mint ahogy ez méltó egy ilyen szórakozó helyen. De egyébként azt kell mondanom, hogy boldog idők, amikor még atrocitások nem nagyon voltak ebben az időszakban. Itt volt egy sportegyesületnek egy elnöke, Balogh Tibor, a Liget Sportegyesületnek volt az elnöke. Ez a Liget Sportegyesület gyakorlatilag azért jött létre, hogy a Városligetben a szabadidős sportot mindenképpen segítse, illetve erre adott helyet, többek között a Petőfi csarnok az összes infrastruktúrájával, mosdókkal, meg egyéb dolgokkal, és mivel ez egy önfenntartó egyesület volt, így a Tibor megkérdezte, hogy nem lenne kedvem segíteni egy úgynevezett bolhapiacot szervezni, rendezni. Érdekes dolog volt, mert akkor nekem ez távol állt. Tehát nem tudtam elképzelni, mi az, hogy bolhapiac, és akkor nagyjából, hogy összeállt, azt hiszem a Kamara erdőn indult ez a történet, de ez ugye nézve a helyi utazási meg egyéb megközelítési lehetőségeket, ez ott nem jött be, és akkor volt egy kolléganő, akivel ezt ott elkezdte, és kitalálták, hogy mi lenne, ha itt lenne, és ehhez pedig lehetőséget nyújtotta az akkori igazgató Lehel László. Így kezdődött körülbelül, hogy kiálltunk, kinyitottunk egy hatalmas nagy területet, kiraktunk különböző ilyen fém keretű és műanyag ülőkéjű széket, és azt mondtuk, hogy egy árus 4 ilyen székre pakolja rá, amit el akar adni. És mit teveztünk akkor árusnak? Mindent, amit meguntál, add el. Körülbelül erről szólt a dolog. És ami a cél, az volt gyakorlatilag, hogy a Szabadidős Sportegyesület ebből a bevételből finanszírozta a kiadásait. Körülbelül ez a kezdeti lépés. Tehát ugye el kell kezdeni, az első lépést megtettük. Őszinte leszek, azt gondolom, hogy legalább annyira mind a ketten, vagy mindannyian, a vevők és az árusok is, az ismeretlenbe vágtak bele. Tehát azt kell mondanom, hogy már csak azért is egy ismeretlen volt, mert ugye meg lett hirdetve, hogy van egy ilyenfajta kereskedés, az embereknek ugye mindenkinek van valamiféle kereskedői hajlama, tehát mindig megpróbál olcsón venni, drágán eladni, és azt gondolom, hogy ez úgy mindenkinek egy ilyen különleges ilyen felmérést adott, egy lehetőséget, hogy kipróbálja önmagát. Ami érdekes is volt ez mellett, hogy ez nem csak az eladóknak szólt, hanem a kíváncsi embereknek. Tehát azoknak az embereknek, akik a Városligetben sétáltak, óhatatlanul nem tudták kikerülni a Petőfi csarnokot, besétáltak, és látták, hogy mi minden van, és akkor ez a mi minden, akkor még a 30 árus az nem volt a mi minden, és gyakorlatilag ott elkezdtek hogy nézelődni, és elkezdtek kereskedni. Ami is még hozzátartozik, hogy talán akkor 6 forint volt a belépőhegy, és a helyjegy pedig 20 forint. Tehát ebből a pénzvilágból indultunk el. Azt kell mondanom, hogy nagyon-nagyon komoly barátságok alakultak ki, tehát nekem a mai napig vannak olyan gyerekek, akik ma felnőttek, és már gyerekeik vannak, sőt, vannak olyanok is, akik felnőttek, és a gyerekeik is már velük jártak ki a bolhapiacra. Szóval ez egy csodálatos időszak volt. A Petőfi csarnoknak volt műsorfüzete, és ebben a műsorfüzetben mindig be volt írva, hogy szombat-vasárnap reggel 8 órától 2 óráig bolhapiac. Na most ugye sokan ezt nem tudták, hogy micsoda, és ugye reggel 8 órakor még nem nagyon voltak kint a látogatók, akik a ligetbe érkeztek, de már azért voltak, akik már abban az időben arra jártak, benéztek, bekukkantottak. Nagy szervezésre akkor nem
volt szükség, mert magyarul a Petőfi Csarnoknak a programjai, azok nagyon-nagyon sok egyéb médiában is megjelentek. Tehát abban az időben, 1985-ről beszélünk, abban az időben a média ennek a Szabadidős Sportegyesületnek, mert többek között nem csak annyi volt, hogy ez a Petőfi Csarnok, hanem ez egy ilyen szabadidő központ volt, és a szabadidő központnak egyik komoly programává vált. És az emberek azt nem tudom jobban mondani, mint hogy szájhagyomány útján elkezdték megismerni. Mit tudom én, volt, aki azt mondta, hogy na elmegyek, és akkor eladok valamit, jaj, ne hülyéskedj, ott az engem is érdekel. Tehát körülbelül azt kell mondanom, hogy persze voltak rádió reklámok, talán abban az időben egy kicsikét másképp jelent meg mit tudom én, a televíziós média is, nem volt mondjuk ennyi tévécsatorna sem, vagy ha volt, akkor már én nem emlékszem rá, de a lényeg az, hogy nagyon nagy szervezgetés nem kellett. A berendezés meg marha egyszerű volt egy marha nagy üres terület, ennek a bejárata volt kb. 5 méter széles, mármint magának a kapunak, egy kétszárnyas kapu, és gyakorlatilag, amikor bejöttek az emberek, voltak fedett helyek, ahol az emberek, amikor egyéb szórakozások voltak, azt a fedett helyet arra használtak, hogy leültek, ettek, ittak, beszélgettek, majd, hogy kijöttek a nagy színpad elé, akkor ott meg már részt vettek egy bizonyos nagy színpadi programban. És akkor gyakorlatilag ide voltak kitéve ezek a székek sorba, és mindenki mondta, hogy ahol üresed, talán pakoljon rá, és induljon le, és nagyon egyszerűen elkezdett fölépülni. Az árusok összetétele az egy nagyon érdekes dolog volt, és ugye jó szívvel emlékszem rá, de gyakorlatilag azt kell mondanom, hogy sajnos azt már nem látom. Tehát megjelentek Gyufa címkét gyűjtő emberek, meg nem tudom, hogy emlékeznek rá még a tévénézők is, hogy régen voltak telefonkártyák. Úgy telefonáltunk, hogy már nem tantusszal, nem 5 forinttal, nem kék forinttal, hanem telefonkártyákkal. És meg nagyon-nagyon szép kivitelezésben készült telefonkártyákról beszélünk, ami külföldön is elterjedt volt. Kiderült, hogy emberek ezt gyűjtik. Nem csak ezt, tehát a bélyeget is, meg ezt is, meg a Gyufa címkét, meg a szalvettát. És ugye boldog gyerekkoromban emlékszem, hogy az én szüleim még próbáltak nekem szerezni a kanadai ismerőseiktől szalvettákat, és én mint egy marha nagy kincset őrizgettem, vigyázgattam. Nem tudom, hogy hol van, hogy mikor került el az életemből, tehát nagyon-nagyon sok gyűjtő jelent meg. De mindenféle gyűjtő, érmegyűjtő, tehát nem tudok mondani olyan dolgot, amit abban az időben nem gyűjtöttek. Volt, aki matchboxot gyűjtött, és akkor azt próbálta meg vagy elcserélni, vagy eladni. Tehát nagyon-nagyon érdekes dolog volt, hogy szerintem egy olyan szegmenset találtunk meg, aminek nem volt akkor lehetősége másképp megjelenni. Mert most ma az internet világában lefotózom, KitKat, fölteszem az internetre, annyi fórum és lehetőség van, annyi platform, hogy az hihetetlen, gyakorlatilag ezek nem fordultak akkor elő, tehát tényleg ez volt az egy lehetőség, és hogy azt veszük, hogy kereskedelemben egyedül ilyen bizonnyáruház. Akkor volt talán néhány ilyen technikai bolt a régi Majakovszky utcában, ahol el lehetett adni mondjuk egy műszaki terméket, vagy egy fényképezőgépet, vagy egy ruhát, és ez innentől kezdve vége volt, és itt az derült ki, hogy nagyon sok ember megtalált egy olyan szűk mesdjét, ahol el tudta adni azokat a dolgait, amit egyébként vagy elajándékozott, vagy kidobott. Az árusaink ugye megkezdték a kezdeti lépéseket, és hát azt kell mondanom, hogy volt, aki innen megy nyugdíjba. Tehát úgy értem a nyugdíjt, hogy azért azt veszük, hogy ma 2019 van, és most már sajnos 3. éve nincsen nyitva a Petőfi Csarnok, tehát ez addig tartott, 30 évig tartott. Tehát, és itt, mint az előbb is mondtam, hogy nagyon sok embernek, ugye fiatal emberek, 10 évesek, majd lettek egyszer csak 20 néhány évesek, és a gyerekeik is jöttek, tehát nagyon-nagyon sokan ide szoktat. Volt, akinek ez már ugye a életelemévé vált, és egy olyan fajta hétvégi elfoglaltság, ami 2 dolog volt, aki szórakozásból jött, és volt ebben az időben, aki a megélhetését oldotta meg, plusz bevételekkel. De ez sosem volt az a fajta érzés, hogy itt mondjuk valaki ebből akart volna meggazdagodni, ami nem jelenti azt, hogy nem lehetett, mert bizonyára, hogyha sok gyűjteménye volt az embernek, vagy értékei, akkor azt egy megfelelő helyen tudta eladni. De azt kell mondanom, hogy nagyon-nagyon sok, nagyon komoly barátságok, szerelmek, minden egyebek fordultak itt elő, és azt kell mondanom, hogy ez egy nagyon-nagyon érdekes kis közösség volt, és a mai napig is nagyon sok ember tartom a kapcsolatot, annak ellenére, hogy tényleg 3. éve már nincsen nyitva ez a piac. Beszéltünk arról, hogy nagyon sok gyűjtő jelent meg, és
azt kell, hogy mondjam, hogy egy bizonyos idő után, tehát én körülbelül, ha jól emlékszem, maga a bolhapiacnak a felívelése, az körülbelül olyan tizennéhány év után kezdődött. Tehát ugye mindenki így óvatosan nyúlt hozzá, és tényleg csak egy szórakozásnak tekintettük. Délután ugye bezártunk 2 órakor, 4 órára elpakoltunk, összesöpörtünk, és 5 órakor kezdődött egy koncert. És feltételezem, hogy ahogy fejlődött a világ, ahogy fejlődött minden a technika is, ennek okán egyszer csak úgy megjelentek olyan fajta eszközök is a piacon, amelyek egyébként Magyarországon vagy nem voltak még elérhetők, vagy nagyon kis rétegnek jutott lehetősége hozzáadni. Volt, akinek hogy Enterprise kis számítógépe volt, nekem volt egy ekkora kis billentyűje, volt egy kis magnója, a magnó, ahogy mit tudom én, fölvette ezeket a siboló jeleket, akkor ebből egyszer csak egy monokrom képernyő. A monokrom képernyő az, vagy tudják, vagy nem egy kis fekete-fehér képernyő, rajta ment egy baba, és nem tudom hány pixelen szaladgált, és vakult az ember a tévé előtt. És igen, szóval megjelentek ennek az igénynek is a kielégítésére bizonyos csoportok. És ezekben a csoportban mondhatók a számítógépes játékok, amire azt kell tudni, hogy Budapesten, nem tudom vidéken hogy volt, de Budapesten alakultak klubok. Tehát Budapesten szerintem a klubok hamarabb voltak, mint mondjuk a Petőfi csarnokban megjelentek volna az ehhez hozzá kötődő programok, meg egyebek, és ezek a klubok vagy kinőtték magukat, vagy ráláttak arra, hogy meg tudnak jelenni egy nagyobb helyben, egy nagyobb platformon, nagyobb közösséget tudnak maguk felé húzni, és tudnak csereberélni. Tehát én 99%-ig tudom azt mondani, jó darabig, nagyon-nagyon sokáig cserebere volt. Tehát valaki hozott valamit, és azt elcserélte. Aztán persze hallottam ilyen fogalmakat is, hogy miért a pénzt is elcseréltük a programért, és egyszer csak ez lett belőle, hogy már nem programért, hanem pénzt cseréltünk programért. Na most, hogy ez hogy tudott így alakulni, én azt gondolom, hogy úgy, hogy nem volt más. Tehát gyakorlatilag így kezdték az emberek egymás között cserélgetni, ma is van ilyen még szerintem, hogy zenét cserélgetnek, meg mit tudom én, nem mindenkinek van lehetősége mondjuk rögtön az internetre, vagy mit tudom én, egyszerűbbnek tartja, hogy az idejét és az energiát nem arra pazarolja, hogy mit tudom én, egy lemezt megvegyen, hanem megvesznek ma is emberek talán, de régebben 100%, hogy így volt, hogy megvette egy nagy lemezt, akár bakelitot, vagy bármit, vagy digitalizálták, vagy fölvették magnóra. Én emlékszem rá, hogy én is annak a poptarisznyát, ott lestem meg a Komjáti műsorait, hogy föl tudjam magnóra venni, egy B42-es, azt hiszem valami ez Tesla Magnum volt, és arra vettem föl. Na, és akkor ugye az ember átmásolta a barátjának, meg a barátjának, és a házi bulizerék érdekes módon mindig ugyanazok voltak, hiszen egymás között cseréltük. Majd, amikor megjelentek azok, akiknek hasonlóképpen ilyen ízlésük és zenéjük voltak, ők is elkezdtek cserélgetni. Tehát a komputer és hát ezek a fajta ilyen számítógéphez kötődő igények, az egyszer csak úgy szépen kiépült. Azt kell mondanom, hogy már fejben meg tudtam mondani, hogy melyik helyen kell keresni, mondjuk, hogyha valaki Commodore 64-hez keres programot, vagy egyáltalán a Windows-t, azt még nem is tudom, hogy tényleg nem tudom megmondani, hogy volt, vagy a Windows, hogy mikor került Windows, mikor került Macintosh, nem tudom, fogalmam sincs. Egyszer csak úgy jött hozzánk, mint hogy most a mobiltelefon mindenkinek természetes. A Petőfi csarnokban később kialakult egy olyan fajta szolgáltatásnak nevezhető valami, ami egyszerűen azt a lehetőséget jobbá tette, vagy szélesebbé, amit régebben az előbb említett klubokról mondtam. Tehát egyszerűen már kialakult az, hogy már talán nem is a klubok voltak, azok a mérhető eszközök, hogy honnan szerezzünk be egy újabb és másik játékprogramot, hanem alig várták a szombatot meg a vasárnapot, és felszerekeztek mindenféle akkumulátoros eszközzel, vagy ha persze volt rá mód, mert nem volt ennek semmi akadálya, hogy bent a Petőfi csarnok nagy előterébe letettünk faasztalokat, és be tudták kötni az eszközeiket, mint mondtam előbb a magnójaikat, stb. És ahogy itt az asztali foci klub volt, úgy volt ez mellett már régen a számítógépes klub. Sőt, ha jól emlékszem, a Lehel László
való beszélgetés, mint mondtam, ő volt az igazgatója, kialakult egy úgynevezett ilyen kis klub is, ahol a későbbi folyamán volt rá lehetőség ilyen számítógépes ismeretekre, ahol pedig szakemberek jöttek már el, azoknak, akik autonóm módon megtanultak valamit, azok később szakmailag is megértették, hogy a bittek azok nem azt jelenti, hogy ez egy együttes, hanem hogy azok valamiből állnak, számsorokból, egyebekből, és egyszer csak megismertek egy olyan fajta lehetőséget, amiből ma a mérnökeink vannak. Tehát azért lehetünk szerintelenek, de én nem leszek. Én azt gondolom, hogy az, hogy az emberek itt autodidakta módon megtanultak valamit, valahogy játék keretében, azt később hasznosították. El tudom képzelni, hogy azért a nagy iskolák is hasonlóképpen segítettek, de nagyon sok embernek talán ez nagyon sok olyan pluszt adott, ahol meg tudott olyan dolgokat magának csinálni, amiket később talán tudott hasznosítani is. Tehát nagyon-nagyon népszerűvé vált például nálunk a számítógép, és maga az ehhez kötődő kereskedés is. Igen, kinőtte magát már kereskedésé is, de hát azt kell mondanom, hogy tényleg nem fogok füllenteni, mert nem tudom, de én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon minimális esélye volt az embernek boltokban megtalálni. Tehát a boltokban megtalálni körülbelül, azt kell mondanom, 10 évvel ezelőtt kezdődött, hogy az ember megvehetett mondjuk egy PS valamilyen programot, vagy megvett magának egy valamilyen lemezen egy X mennyiség, vagy X tartalmú 640 gigabyte, vagy 640 megabyte, egy lemezen, ennyi volt a program, hát ez úgy is nézett ki körülbelül. Ma meg már a gyerekeink tévén keresztül online játszanak. És ugye, ahogy az nem tilos, hát talán lehet, hogy nálunk sem volt tilos, csak nem volt szabályos, de hát a lényeg az, hogy megtalálta ezt a kis vonalat az erre nagy érdemesült társaság is, azt gondolta, hogy ő ezt kihasználja, és a szórakozását itt találta meg. A piacnak a működésében megmondom őszintén, nem nagyon merült föl, hogy ez mennyire illegális vagy legális, hiszen sehol az ember nem talált erre menő ilyen ellenkezést. Tehát én azt gondolom, hogy amikor a számítógépek bekerültek a nagyvilágba, nagy rendszerekbe, nem vagyok benne biztos, ezt a mai eszemmel mondom, hogy nem vagyok benne biztos, hogy nem volt tudatos az a programok tervezőitől, meg létrehozóitól, hogy hagyják. Hogy hagyják, mert én azt gondolom, hogy ha mindenkinek venni kellett volna, nem vették volna. Nem tudták volna venni, mert a világ nem arról szólt, hogy mindenkinek van erre pénze, hanem csak rétegeknek lett volna a pénze, azokat meg lehet, hogy nem is érdekelte. Tehát én azt gondolom, hogy itt a mai magyar szlenggel behetettek minket, magyarokat is, de a világon szerintem mindenkit, hogy van egy ilyen lehetőség, használd, csináld, érezd jól magad. Aztán persze most már kitalált minden rendszer, hogy bárhol rákattintunk bármire, tudnak rólunk, és kész. De én azt gondolom, hogy senkinek az eszébe nem jutott, hogy ez mennyire tilos, vagy nem tilos. Ellentétben azokkal a zenei lemezekkel, amikre a szerzői jogvédés, az valamilyen módon azért rátette a kezét, bár ezt sem nagyon értettem, tehát nem tudom, de ebben nem bonyolódik nagyon bele a szerzői jogvédőknek a zenészekkel való kapcsolatába. Én azt gondolom, hogy itt egy jó darabig nem volt kérdés, hogy szabad vagy nem szabad, hanem mindenki használta. Hát igen, a piacunkon azért volt razia, és ugye a raziáknak általában több vonulata volt. Volt, amikor tudatosan érkeztek a szakemberek, és mondhatnám azt, hogy kerestek bizonyos eszközöket, hogy azok mennyire szabályosan vagy nem szabályosan vannak a Petőfi Csarnokban, de ez mindenhol volt, tehát ez bármelyik kultúrházban, ahol csináltak egy hasonlót, mert azért nagyon büszke vagyok rá, hogy megpróbálták utánozni a bolhapiacot, tehát akár itt, akár vidéken, minden művelődési ház megpróbálta ugyanezt, kicsiben ment is, de hát világos dolog volt, hogy azért ebben a városban még a vidékiek is inkább ide jöttek keresni, mert hamarabb került ide valami, mint mondjuk egy vidéki városba. Voltak nálunk is megkeresések, általában nem nagyon közölték ezt velünk, hogy lesz, és elitudatosan, tehát feltételezem, hogy azok voltak felderítések, hogy bizonyos szempontból, bizonyos személyek azok ezzel foglalkoznak. Azt is feltételezem, hogy ez azért volt, mert már szembetűnő volt, hogy esetleg tényleg pénzügyi haszon érdekében tették. Amikor ilyen volt, akkor ugye
megkeresték azt az elkövetőt, vagy azt az embert, aki ezt árusította, elkobozták tőle, majd csináltak jegyzőkönyvet, és ami nagyon-nagyon érdekes volt, hogy elmondhatom talán, ha kétszer kérdeztek meg engem, mint üzemeltetőt, hogy ez miért van így. Mindenképpen tudok mesélni egy sztorit, ami nem biztos, hogy a számítógéphez kötődik, hanem inkább a hanglemezek és a zenei CD-kre vonatkozott, amikor engem beívtak egy riportra, meg nem mondom, hogy akkor melyik bármi pénzügyőrségi irodába hívtak be, ahol feketén-fehéren megkértek rá, hogy ezt oldjam meg valahogy, hogy itt ne legyen ilyen CD másoláság egyebek, és én mondtam, hogy ugye szeretném én is, hogy a rend lenne a piacon, és nem szeretem, hogy egy csomó ember ezért elveszíteni a lehetőséget az árusításra, hogy akkor szólítson fel, kérjem meg, hogy ezt szüntessen meg, állapítsa meg, hogy mikorra és hogyan. És akkor rám nézett a szádadős, és mondta, hogy jó, de akkor mi lesz a felderítéssel? És akkor én nagyokat néztem, hogy most akkor mi a kérdés, hogy ne legyen ez a balhé, vagy kell minden hónapban 3 felderítés, hogy végezzük a munkánkat. Aztán most, hogy elbúcsúztunk egymással, nem kaptam semmi nem olyan papírt, hogy akkor ezt tüntessen meg, és ezek után is természetesen járt ki a hatóság. Azért azt kell mondanom, hogy egy idő után már akik akartak ebben foglalkozni, azt már nem a bolhapiacot keresték meg, tudták, telefonáltak egymásnak, hogy hol találkoznak. Tehát igazából nekem is célom volt az, hogy én sokszor figyelmeztettem ott az embereket, amikor valami nagyobb volumenű dolgot láttam, hogy azt azért nem illik, és őszintén hogy szerintem el is dugták, amikor én mentem, akkor azok el voltak dugva, mert ebben elég következetes voltam. Én gondoltam, hogy tényleg érdeke a piacnak, hogy ne legyen semmi rossz híre, mert azért a sajtó, ha ír rólunk, és jó, tudjuk, hogy a negatív reklám is reklám, de azért sokszor hangzódik el, akkor a Peti főcsarnok igazgatójának sem jó, meg senkinek nem kényelmes, nekem sem, és tehát én azt gondolom, hogy voltak igen ilyen esetek, de azt gondolom, hogy azok, akik már nagy számban csinálták, már címkéket tudtak szélesen nyomtatni, azok már nem nálunk adták el, hanem hanglemez boltokban, ami pult alatt került be, vagy a diszkóban már megírta a DJ azokat a CD-ket, amiket ő úgy gondolt, és a barátok barátainak, a barátai nem fogom mondani, tehát ahogy ez a mai kapcsolati történetekben van, eljutott mindenkihez, ez nem kellett már a Petőfi Csarnokból a piacára eljönni. A számítógépes játékokat mondjuk másoló és megosztó közösségek, vagy illetve ezek az emberek, akik erre ráálltak, természetesen egy idő után azért érezhető vált, hogy megcsappannak, mondjuk nem jöttek egy hétig, 2-ig, 3-ig, de ezt inkább annak tudnám be, hogy a CD-k, meg az állomány, amit találtak náluk, azok elkobozták. Én nem tudom, tehát hazudnék, ha megmondanám, nem tudom megmondani, hogy mikor kezdődött az, amikor az üres CD-t is bélyeggel látták el. Tehát ugye azt kell kérdeznem, hogy ha eddig nem láttuk el, akkor az miért volt tilos, hiszen akkor az azért adták el nem kevés pénzért, hogy másoljak rá. Azt senki nem gondolja, hogy 22.300 darab CD-t másolok magamnak, hiszen nekem egy is elég ugyanabból. Tehát ugye feltételezhető volt, hogy ezek emberek között valamilyen úton módon cserélése kerülnek. Az megint más dolog, amikor megjelent ez a fajta megkülönböztetés, hogy csak olyan CD-t lehet eladni, megvenni. Na akkor erre valóban nem egyszer megjelent a hatóság, és ezt kereste, de én úgy emlékszem, hogy ezekkel azért nem volt gond, mert az árus bemutatta a bélyeget a lemezen, és annak a tartalmát azt nem kérdezte meg a vám és pénzügyőr szakember, hogy mi van rajta. Megint más dolog, hogyha mondjuk arra rámásolt volna egy frankó valamilyen játékprogramot, meg annak a címké, akkor már hamisításnak tekinthető, de mondjuk csak az volt ráírva, hogy tomfutóverseny, mit tudom én, ez a neve a játéknak, és akkor ezt játsza az ember, de én azt gondolom, hogy tűntek el, meg változtak gyakorlatilag árusaink, volt, aki aztán később biztos, hogy látott ebben pénzt, mert beinvestált és hozzátett, de ezek nem voltak számomra annyira ismertek, mert nem volt fontos. Tehát nekem ami fontos volt az az, hogy ez az egész piac, ez egy jó működő piac legyen, hogy itt mindenki megtalálja a számítását, később már ruhákat is ugye behoztak, cipőt, játékokat, és most ide tartozik az is, hogy talán emlékszik rá, de lehet, hogy nem, hogy volt egy időszak, amikor egyik pillanat a másikra kiderítették, hogy játékot nem lehet eladni egy ilyen piacon. Szóval ki értette? Hát, hogyha 4 éves volt a gyerekem, és már nem Java játékkal játszik, meg Lego játékkal,
mit csinálok vele? Azért ennyi sok ember, meg ennyi család nem volt a gyerekek, hát a családban, ahol mindent el lehet osztogatni, meg hát az ember nem gondolja azt, hogy elosztogatja azt, amit megvett drága pénzért. Nem tartott sokáig, ha jól emlékszem, talán egy fél évig tartott, amikor rájöttek a minisztereink, hogy ez most nem biztos, hogy egy jó döntés volt, mert játékot egyébként meg nem volt megfelelő hely, ahol olcsón lehet venni, és el is lehet adni. Tehát én körülbelül így emlékszem. A tévénézők számára biztos vagyok benne, hogy emlékezetes, hogy amikor még úgy hívták Horvátországot, hogy Jugoszlávia. Jugoszlávia volt az a piac, ahol a DJ-k az összes lemezeiket beszerezték. Na most azok a DJ-k is, akik már neves DJ-k, ők is onnan hozták, és akinek rokona volt Amerikába, Londonba, Ausztriába, bárhol, azok onnan hoztak ilyen zeneanyagot. És még azt mondta múltkor a Fenyő Miki is, hogy ő is onnan hozott egy csomó zenét, mert a rock and roll bizonyos részeit Magyarországon azt úgy nem ismerték, mint ahogy azt ő később itt megismertette a világgal, és hát nem fog neveket mondani, mert a DJ-k nagyon jól tudják, hogy ők honnan szedték a lemezeket, és azok is tudják, akik hallgatták őket, vagy a bulijukra jártak. Tehát az a hogy nagyon sok minden bekerült a piacra, de ahogy mondtam az előbb is, én azt gondolom, hogy a bolhapiac az csak egy része volt annak a kereskedésnek, ahol megjelent mondjuk egy hanglemez, egy CD vagy egy játékprogram. Tehát már megjelentek az üzletekben is, tehát már megjelentek a kiskereskedésben, vagy különböző ilyen kereskedési egységekben, már megjelent olyan lehetőség, hogy lehetett venni programokat. És ehhez való eszközöket is lehetett hozni, és hát tényleg nem mondom, hogy kokomlistás vagy nem kokomlistás volt egy csomó eszköz, de nagyon sok mindent a Vám és Pénzügyőrség a vámon keresztül beengedett, hogy legyen, mert ugye ettől gyarapodott a világunk. És gyakorlatilag én azt gondolom, hogy nagyon sok olyan dolog jutott be rajtunk keresztül, tehát a piacon keresztül is, csak abban már nem voltunk része. Tehát maximum összehoztuk a Bélát a Gézával. Körülbelül ennyi került ebből a dologból, de ezek az üzletek már nem bonyolódhattak ott, hiszen, mint mondtam, a bolhapiac az inkább a használt dolgokra szakosodott, és általában azért itt inkább olyan emberek jelentek meg, akiknek máról holnapra kellett valami, a kereskedés pedig, a nagy volumenű kereskedés, csak ki kell nyitni az internetet, marketplace, jófogás, Vatera, blablabla, bla, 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 ott vannak a nagy kereskedések, és gyakorlatilag most is biztos vagy benne, hogy lehet olyan programot venni, csak másképp írják le, hogy aki tudja, azt tudja, aki nem tudja, meg ellapozza, hogy ezt nem is tudja, hogy miről van szó. Biztos, hogy kerültek be rajtunk keresztül nagyon sok olyan eszköz, akár fényképezőgép, akár egy rádiómagnó, egy CD, kis tévét, hát minden, hát Oroszországban tévét hoztak. Azt tudom, mert láttam én is, hogy kis, ekkora pirinyok és piros tévét Oroszországból hozták, hogy akkor még nagyon sokan voltak Magyarországon a Szovjetunióban katonák, és biztos, hogy onnan nagyon sok olyan dolog jutott elő, mint a pirító, meg a kis tévé. Barátságok nagyon sok kötöttek, nagyon sok barátság kötődött. El kell mondani, hogy ez a piac, ahogy mondtam, először is ugye a felnőtt emberek tudták, hogy körülbelül miről van szó, és ezek a felnőtt emberek hozták magukkal a gyerekeket. Most több változat volt. Nem kellett főporszívni a faternak, mert leviszem a gyereket a Petőfi csalóba, és akkor te főzd meg az ebédet. Innentől kezdve már le is lépett a két ember, otthonról anyuka meg főzte az ebédet. Most ezek az emberek ezek megfertőződtek a jó értelemben véve, mert egy izgalmassá vált, hogy atyavilág, hát nekünk is van otthon ilyenünk, mi miért nem hozzuk ki? Mert ugye a látogatóból lett. Tehát ugye az nem igaz, hogy mindenki kereskedő volt. Tehát néhány kereskedő hajlamú ember megpróbálta, megnézte, de mások pedig kapva a lehetőségen úgy gondoltak, hogy ezt ők is tudják csinálni, akkor miért ne? És akkor ugye világos dolog, hogy megint arról van szó, hogy akiknek a szüleik megengedhették, vagy legalább annyira és olyan viszony alakult ki a gyerekeikkel, hogy valami értékesebb játék is volt, de már nem kellett, azt gondolom, hogy itt a szülő és a gyerek az összerakta magában, hogy ezt valahol lehet értékesíteni. Ami nagyon fontos, hogy mai napig is tudom, hogy nagyon sok, tehát van egy barátom, akivel azért nem mindennapos kapcsolatban, de jó kapcsolatban, hogy ők PlayStation-öket árultak. Az ilyen picitől az ilyen nagyig. Majd nyitottak egy boltot a Gömb utcába. A másik az, a Nagyvárad téren. És ezek az emberek, akik itt elkezdtek ezzel a kis kereskedéssel foglalkozni, ezek csak felépítettek Budapesten egy olyan kereskedési hálózatot, ami mindenkinek jó volt.
Jó volt az embereknek, jó volt az államnak, hiszen ezek az emberek bevallott jövedelemmel bírtak, és tették be a pénzt az állam kasszába. Tehát én azt gondolom, hogy minden ilyen dolog, ami valahol kicsiben elkezd növekedni, az később azért mindenkiben hasznára van, mindenkinek hasznára van, mert akkor tényleg az az igaz, hogy ma is meg lehet nézni, hogy iPad 5-ös generációt még mindig eladhatók, még a 2-es is, mert bizonyos embereknek csak erre van pénzük. De van már egy iPad-je, ki tud nézni a világban interneten keresztül. Igaz, hogy nem a leggyorsabb, és nem is SSD kártya van benne, de működik. És ugyanez volt itt is ezen a piacon, hogy ma még csak egy ekkora kis játék, aztán már egy ekkora, aztán már egy ekkora. Nem is tudok, azt hiszem, hogy én is itt kérdeztem meg egy szakembert, hogy miért vegyek a fiamnak, aki ma 18 éves, hogy milyen játéka legyen, meg nem mondom neki milyen, aztán PS4-e volt, vagy valami, és először azzal kezdett játszani. Tehát lehet, hogyha rosszat mondtam, akkor meg a kulpa, de a lényeg az, hogy gyakorlatilag itt egy valamiféle, hogy mondjam, rámutattak egy világnak egy bizonyos részére, ezek a kereskedők, ezek a játékkereskedők rámutattak arra a Legónak a megismerésére. Ugye a Petőfi Csarnokban volt, amikor egy évben egyszer mindig volt egy hatalmas nagy Legó vásár. Tehát az embereknek azért egy jó része itt ismerte meg a Legót. Hát hol ismerte volna meg? Tehát azért az, hogy elkezdtek építeni. Ugye a Legót, aki szervezte a Petőfi Csarnokban, az kidobott ilyen tálcákra rengeteg játék, építs, amit akarsz, körülbelül ez volt, és megmutattad. Miért mutatta meg? Hogy vegyél. Na de hát venni az üzletbe lehetett venni, nem olcsó pénzért, bár akkor jóval olcsóbb volt, hanem lehetett már mondjuk használtan is venni, mert már valakinek ez már nem volt az ő játéka, mert már kinőtted, és nem kezdte már használni. Most erőt eszem, hogy vasutak, kis vasutak. Nem tudom, hogy tudja-e itt bárki, hogy ez egy vagyon most egy vasutat megvenni, van egy idős barátom, 50 néhány éves, és akkor elmondja nekem, hogy ő milyen telepasztalt épített, nézem, hogy miket csináltál, ki nem nézem belőle, egy hatalmas nagy ember, hogy ő valamikor azzal játszott, hogy ilyen vasutakat, meg terepasztalt rak össze, és gyakorlatilag vagyonokat érő vonatjai vannak, mint ahogy vagyonokat érnek a matchboxok. Amerikában él egy barátom, aki nemrég írt nekem egy levelet, hogy a Vaterán talált egy Icarus kék buszt. Ezt meg volt hirdetve az interneten, na most itt van, amit mondtam. Eddig a Petőfi Csarnok bolhapiacán vagy láttam, vagy nem láttam. Az interneten meg látom. És ráadásul, hogyha az ember böngész, akkor ugye általában úgy böngészik, hogy nézegeti, mi van. Aztán van, aki céltudatosan keresi, és az beírja, hogy kis buszt keresek, vagy matchboxot keresek, vagy. És ami érdekes és nagyon-nagyon fontos volt a Petőfi Csarnok életében, ha most nem veszed meg, nem biztos, hogy mire visszajössz, megvan. Ezt úgy mondták nálunk, hogy amit nem veszel meg, az már nem lesz. Tehát azt megveszed, vagy nem. Mert jön a következő ember, és nem biztos, hogy neki arra szüksége van. De lát benne valamit, és megveszi. Egyébként itt volt az a történet, ami rám is vonatkozik, szerintem nagyon soknak, hogy hát jó lesz valamire. És ez körülbelül így történt, és amikor az ember kinyitja a szekrényt, és akkor ránéz a párja, hogy aha, ez a jó lesz valamire. Mikor vetted elő? Hát nem tudom, de körülbelül ennyi. Na jó, akkor ezt elviszem a bolhapiacra, és akkor boldogan elmegyünk és eladjuk. A gyerekeink, és az én gyerekemnél is példa volt, hogy mondtam neki, hát Geri, nem használod már ezt a játékot. Mit? Apa, kiviszem a bolhára. És akkor az ő pénze volt. Tehát akkor az ő zseppénze ebből volt, amit ő eladott. És innen megismerte a pénz értékét. Tehát egy nagyon fontos dolog, hogy a gyerekeink, a kislányomnál láttam ezt, amikor kint volt nála, hogy kérje szépen 20 forintot. És akkor vett valamit 20 forintért, és mondom, hogy tudod, mit vettél? Nem. Tehát körülbelül az történt, hogy ellenben, amikor a másik oldalra állt, és el kellett adni valamiért, akkor már megkérdezte, hogy mennyire adjam. Mondom, kislányom, ez 8000 forint volt, ezt nem adhatott 600 forintért. Volt olyan vevő, és ez egy nagyon kedves és szimpatikus emlék, amikor nem egyszer szóltak ők a gyerekekre, hogy hát azért ennél ez többet ér. És ő maga adta a többet. Persze volt, aki ezt szépen kihasználta, de azért a felnőtteknek jó rész azért becsületesen viselkedtek a gyerekeinkkel, mindenki gyerekével, hogy azért ők szóltak, hogy az nem ér annyi. Meg azért a szomszéd kereskedők rászóltak, hogy azt nem, és még a vásárló is rászóltak, hogy nem szégyeli el magát, hogy el akarja venni, mikor tudja, hogy azért, amit a gyerek nem tud értékét kezelni, hogy az mennyivel többet ér. Voltak az dolgok. Később azért az biztos, hogy a számítógépes játékokról, ha erről beszélünk leginkább,
azért el kell mondanunk, hogy a kandósok azok elég szépen ott voltak, az első éves kandósok, meg villamosmérnökök, meg azért azt kell mondanom, a műszaki értelmiségi, vagy arra abban az irányba indulóak, azért valamiben meg kellett teremteniük a havi pénzeiket, amikkel esetleg a szülők nem tudtak akár albillett vagy egyéb forrásban. Igen, tehát a diákok egy jó része most, én mondjuk azt gondolom, hogy most is vannak, csak most ők startupnak hívják egyáltalán, most ők így hívják magukat, de ez akkor nem az volt, hanem elkezdtek másolni, remélem jól mondtam, hogy elkezdtek ők is valamilyen kis okossággal, meg talán írtak programokat is, meg ilyesmi, meg építettek eszközöket, emlékszem rá, hogy volt egy pár olyan fiatal ember, akikkel már azért is barátkoztam vele, mert én is műszaki érdeklődésű vagyok, tapskapcsoló, meg itt tudom én mi, és akkor mivel tudták, hogy én is ezzel foglalkoztam, volt, amikor én adtam tanácsot, és hát ugye azért ma már a tirisztorok már senkinek nem mondanak semmit, diódák, az azt a LED, csak az, nem csak az. De a lényeg az, hogy nagyon sok-sok minden épült ott saját kútfejből, és azokat később el tudták adni. Például emlékszem, hogy volt talán, nem tudom meddig, hogy kétféle FM csatorna volt, az OÉRT és a CCR. Valaki tudja, valaki nem. Tehát volt egy olyan, megállt, azt hiszem 90 MHz-en belül szóltak a szocialista reációval tartozó rádiók, és azt föld meg a nyugati rádiók. És akkor ugye az ember hozott nyugatról egy rádiót, Magyarországon semmilyen zenét nem hallott, és mivel ez körülbelül ugye Ausztria nincs olyan közel, 300 kilométerre van Bécs, így azt gondolom, hogy azon kívül az a rádión kívül a kutya nem hallott semmit a környéken, és akkor csináltak ilyen kis dekódereket, amik a frekvenciát lekeverték, és érdekes módon elkezdtek szólni egy ekkora kis dobozba, 9 voltos elemmel, a magyar URH rádiók is, tehát itt már lehetett jól fogni a Petőfit is, már elszólásai vannak a Petőfi csarnokkal, a Petőfi rádiót is, hogy ott szólt általában a poptarisznya, és gyakorlatilag ilyen eszközöket például gyártottak fiatalok, ezt nem lehetett sehol eladni. Ömött az ember a bizományéba, hogy van egy ilyen, néztek rá. Nekem volt egy Panasonic képviselő cégnél, Panasonic képviselő cégnél egy barátom, akivel megismerkedtem, és egyszer mondtam neki, hogy van egy ilyen, és nem fogják elhinni, hogy mint a véres kardot úgy vitte be ezt a dobozt, mutatni a japánnak, aki teljesen elárult, hogy mit csinálnak itt a magyarok, hogy az ő rádióját lehessen hallgatni. Aztán még ők is rendeltek egy 30-40 darabot, de a lényeg az, hogy a fiatalok, az egyetemisták megtalálták megint egy vonalat, ahol meg lehet élni, meg lehet találni azt a pontot, ami még nincs. A game kapcsolat kitalálták, milyen jó lenne, ha én találtam volna ki, de ezt már nem utánozza senki, mert ilyen most posztít van, hát most ennyi. Reklám vonatkozásában a Petőfi csarnokban a szájhagyomány volt a leginkább ismert, és ahogy egymásnak mondták, hogy mit, hol, merre, mint hogy a legjobb körmöst most is ajánlja valaki, hogy majd az enyémet ajánlom. Ugyanígy volt itt is. Azt nem tudom, hogy abban az időben tettek, vagy nem tettek bármilyen erőfeszítést arra tekintve, hogy mit tudom én, a megírt CD-jeikre, vagy DVD-ikre, mit tudom, rákerüljenek, hogy ők ezt árulják. Ha borítóban adták, a borítón ott volt egy név, egy kártya, és azt hiszem, hogy akkor még talán, mivel nem volt tilos, még az sem vagyok biztos, hogy nem jelenhetett meg mondjuk újságba, hogy hirdesse magát, hogy amennyiben keresed ezt a programot, de nem volt, azért nem volt ebben az időben ez nehéz, mert rétegek voltak ezek továbbra is, ezt kell mondanom, meg klubok, nagyon-nagyon-nagyon sok klub elindult, ami gomfoci klub, az megjelent nálunk, hogy kiírhatják-e magukat, igen, kiírhatod, jó, akkor mi meg kiírjuk, hogy nálatok meg lehet kapni ilyen játékot, meg valami, tehát ezek már ilyen megegyezéses alapon voltak, és talán akkor kezdett ez az egész változni, amikor kiderült, hogy nem törvényszerű, de ezen belül szerintem mindenki megtalálta a csatornáját, de nekem ez nem volt kötelességem sem, meg nem is tudtam volna rálátni, mert hogyha nekem folyamatosan ezt is, meg azt is, meg azt is kell ellenőriznem, akkor ott leszek a végén, hogy és akkor mikor fogjuk csinálni azt a piacot. Az idő, amikor ennek olyan nagyon-nagyon nagy keletje volt az ilyen játékprogramoknak is, az egy ilyen 5 év után úgy szép csendesen lecsendesedett, hiszen azért rájött mindenki, nem csak itt, hanem a világon mindenki, hogy egyszerűbb lenne jó minőségben nyújtani nem drágán egy terméket,
ami mind a két félnek jó. Jó annak, aki ezt megcsinálja, és jó annak, aki felhasználja. Tehát bizonyára emlékszik a világ arra, amikor VHS kazettán rámondással fordították a filmeket, tehát ment a film, és egy alak, egy ember magyarul fordított az egész filmet, elfogadtuk. Aztán megjelentek az, hogy ugye szinkronizáltak filmeket, majd megjelentek az, hogy feliratozták a filmeket, és ma például senki számára nem titok, hogy mit tudom én, ezelőtt egy néhány évvel még nagyon sok olyan film, ami nem volt magyarul elérhető, és nem értette az ember, feliratozták különböző jókedvű és erre elhivatott emberek, és ezeket a feliratokat elhelyezték az interneten. Tehát egy SRT fájlt, az bármikor nem tilos letölteni, és hogyha ez megvan, és a filmhez kötöm, ami nekem másolva megvan, akkor ez megvan. Én azt gondolom, hogy bizonyára, hogy mindenki tudja, hogy vannak letöltő torrent oldalak, ez sem titok, mert ha titok lenne és tilos lenne, nem lenne. Én ezt nem tudom tovább értékelni, én azt gondolom, hogy elfogadom, hogy vannak dolgok, ami a szerzői jogok védelmét kell, hogy szolgálja, de meg kell találni azokat a dekódoló, kódoló programokat, hogy ez ne legyen így. A másik dolog, hogyha belegondolunk, hogy egy mozit még mennyire néztem én 4 évvel ezelőtt, ma már órabéreket ver egy mozi, és azért azt nem mondja senki, hogy ez mindenkinek erre van pénze, hogy órabéreket verjen, mert ugye hogy veri az órabért? Egyszer 2 órabér a 2 jegy, 3 órabér a kukorica, a Coca-Cola, a fenet, ugye 4. órabér a parkolás, és akkor az ember azt mondja, hogy hát akkor tudod, mint én elkenem, Pisti, úgy hallottam, megvette azt a DVD-t, add már kölcsön nekem. És mivel a számítógépek tudnak írni DVD-t, elkezdték írni a DVD-t. Ezt tudom, hogy én emlékszem rá, hogy voltak olyan DVD lejátszók, amik nem engedték lejátszani, vagy nem lehetett másolni róla, meg kódolva volt. Érdekes módon a magyarországi kereskedelemben különböző áruházi kínálatokban, most nem fogok reklámot mondani, de én tudom, hogy melyik áruházi kínálatban megjelentek olyan DVD-k, amiken simán átmentek ezek a kódok, és már másolhatóvá vált. Tehát én azt gondolom, hogy ha azt akarjuk, hogy ne menjünk gyorsan, 2 dolog lehet, ne lehessen autót venni, vagy ellenőrzik jól. Ma már nincsenek másolásra szakosodott vállalkozások, lehet, hogy vannak, akiknek idejük van arra, hogy torrent oldalról lemásol, megírja, majd oda-vissza, hogy itt van 20 darab, vagy te 300 forintot, egy USB-n föl, tehát egy 1 terás tárolóra milliárd filmet fel lehet venni, milliárdot nem, de hogyha egy 3D-s film ott van 50 gigával, az már nagy öröm. Én szeretek ezzel foglalkozni, tehát én szívesen elmegyek tényleg én is egy moziba, de ha azt veszük, hogy egy mozi azért az előbb, ahogy mondtam, hogy milyen költségekkel jár, akkor ezt már nagyon inkább überöli az, hogy az ember elmegy színházba, mert az egy természetesebb dolog. És én például nagyon jó ötletnek tartom a Netflixet, az HBO Go-t, és nem fogok reklámokat mondani, de ezek már jó ötletek. Tehát ez már az, hogy egy telefonon én megnézhetek egy filmet, vagy még például most olvastam nemrég a Diginél van előfizetésem, hogy én megoszthatom azokat a csatornákat, amiket ő sugároz. Az egy megint más dolog, hogy ügyesen csak azt sugároz, amit akar interneten, tehát nem adja azt, amit megígér, hanem csak egy szeletjét adja. De hát Istenem, az is valami, hogy egyáltalán telefonon vagy egy tableten meg lehet nézni egy filmet, ugye a Netflixnél, ha jól emlékszem, ha elutazok és nincs online elérésem, akkor letölthetem, ezért mondjuk fizetek havi 5000 forintot. De a havi 5000 forintért például, és ez nem a Netflixnek fogom reklámozni, megnézhetek annyi filmet, amennyit megbírok. Sorozatokat tudok megnézni, amit ezelőtt az ember baráti segítsége valahonnan letöltött. Mert ugye mi nem vagyunk bűnözők, mindig mások azok. Mi nem. Mindig mások azok, és gyakorlatilag én tovább is azt mondom, és az lehet akár személyes beszélgetésünk része, hogy ha nem lehet, akkor old meg, hogy nem lehet, és akkor nem lehet. Tehát harcolunk a drog ellen, és hol jön be az a drog? Berepül? Mindig ezen mérgelődtem nagyon sokat, hogy hol jön be? Hát nem a határon. Hát bocsánat, tehát akkor talán ott kéne megfogni a cigarettát, a drogot, meg a fene tudja, mit a csempészeket. Mert az nem igaz, hogy Budapesten... Hogy jött el Budapestig? Hát milyen messze van a határ Budapestig? Hogy? Mert más dolog, amikor behoztuk tényleg a utazásunk után Jugoszláviába a lemezeket, akkor vagy beengedett a jugoszláv határőr, vagy a rumpuncsunkat elvette, hogy akkor ezt most én nem láttam, de elvette.
elvette a rumpuncsot. Mi tudtuk, hogy bele fog férni egy rumpuncs, hogy azt el fogja venni. De nem járt úgy, de ezzel szemben meg szemtelenség volt, amikor Mexikóban családommal voltam, hogy elvették azt a mexikói italt, amit ők árulnak, hogy ez mexikói, majd elveszi a repülőtéren, hogy nem vihetem ki az országból. Mi van? És akkor úgy dobta be egy dobozba, hogy leszélesen azt kérdeztem, hogy most ezt haza fogod vinni. Mert 90%, hogy nem azt csinálta, hogy elcsapja a végét és kiönti, hanem egy dobozba. De nem értem, hát amikor egy ajándékból, és az a vicc, hogy ott az ajándékboltba vetted meg az ő általa eladott italt, konyak, nem tudom mi volt, és elveszi a határőr, hogy nem vihetett tovább. Én egyetlen egyszer voltam egy komoly értékért, akkor, amikor egy divatmodell ügynökséget volt kedvem csinálni, meg hát erre volt egy igény, mert volt egy modell ügynökségem egy jó darabig, majdnem 18 évig, és abból a piaccal együtt. Tehát ez is volt, meg az is volt. Petőfi Csalomba jártunk fellépni, az országban 24 városban voltak tanfolyamaink. Hát akkor ez a manöken modell dolog, ez az embereknek egy utat mutatott külföldre, de nálunk elsősorban inkább az etikett, a protokoll, a mozgáskoordináció, és egyetlen a viselkedés kultúra volt a szegmens ennek a dolognak, és az, hogy mit tudom én, ne a szomszédtól tanulj meg sminkelni, hanem szakembertől. Mi való neked, milyen színek valók hozzá, stb. És én kb. Akkor hagytam abba, amikor én azt láttam, hogy mindenki kezdett érteni hozzá. Tehát amikor már mindenki értett hozzá, nekem volt egy mesterem, aki azt mondta, hogy Petikém, ha mindenhez értesz, kokler vagy. Ilyen nincs. Mindenhez nem érthetsz. Tehát visszatérve a kérdésre, én azt hiszem, hogy a feleségemmel mentünk ki Bécsbe, hogy vegyek magamnak egy Panasonic M7-es kamerát. Ekkora volt. Ekkora bőröndel, VHS M7-es kamera. És ahhoz, hogy ezt behozhassuk, ki kellett vinnem a feleségem hugát, meg az anyósomat. Mert 4-en már behozhattuk vámérték arányában ezt az eszközt. Megint ugye miről beszélünk, hogy mire kényszerítették az embereket, hogy gyarapítsák a vagyonát az államnak. Mert azért egy vagyongyarapodás, amikor megveszünk valamit, akkor az állami is egy kicsit. Én nem tudom, mennyire értünk ebben egyet, de én így gondolom. Na, aztán kiérkeztünk, és emlékszem, hogy végigjártuk Bécsnek minden ilyen boltját, Mária Hirfest, azt hiszem, meg ilyesmi, és ott azt mondta egy pasi, hogy de hát miért ilyet veszel, miért nem VHS-C-t? És az azt hiszem az M1 volt, ha jól emlékszem, vagy valamilyen típusa volt. És piszok disznó rábeszélt, nem tudom, 1000 vagy 2000 shilling volt drágább, és akkor behoztuk, és megérkeztünk a határon, és kérdeztük, hogy van-e elvámolni valónk. Persze mondtuk, nincs. És akkor a pasi azt mondta, hogy és miért mentek ki 4-en reggel, és jöttek vissza este, hát mondom körbenézni. És vettek valami nagy értéket. És nézd rám, jó van, tudom én, hogy vettek, és elengedtek, szóval mindenki tudta ezt a dolgot, hogy valami úton módon, hát onnan jöttek a goronyék, most nem kell magyarázni, hűtőgépet vettek, mosógépet vettek, tehát nem, de miért? Azért, mert nem volt Magyarországon, vagy volt, nagyon drágán volt, és inkább nem volt igaz, tehát az volt az igaz, hogy nincs. Tehát amikor beszélt erről mindenki, a televíziók, meg egyebek, hogy hosszú tömött sorban jönnek a magyarok, és hozzák a nagy fagyasztót, meg az egyebet, föl lehet tenni a kérdés. Igen, látom, de mi nem hozzátok be ti? Most mindegy, hogy ki a ti, nincs kérdés. Meg, hogy én a vám és pénzügyességről nekem soha nem volt csalódásom, tehát olyan sokat az ember nem utazott. Ha buszon ment, nem bántották, mert mit tud behozni egy buszon? Nem volt akkor az a divat, hogy ilyen nagyértékű dolgok kerüljenek be, hiszen nem volt nagyértékre pénzük az embereknek, vagy legalábbis nem volt még az a fajta plusz pénz, amiből ezt meg lehetett csinálni. Ugyanakkor azért azt el lehet mondani, hogy a Videótontól kezdve néhány cég nagyon komoly tévéket gyártott már Magyarországon, és az én első színes tévé az egy Videóton tévé volt. Volt barátomnak orosz is, csak az kicsit fölgyulladt, az volt ilyen is, de voltak jó eszközök, amik azért elkaphatók voltak Magyarországon, de amit nem, azt külföldről hozták az emberek. Ha Jugoszlávia, Romániába behozták az összes olyan bundát, ami létezett. Derékmelegítő, bekecs, mit tudom, Oroszországban a piát hozták. Tehát ezt most, aki ezt nem tudta, az vakon élt. Hát ezt mindenki tudta. Hát Szlovákiából a Botas tornacipőt. Nekem is onnan volt egy Botas tornacipő. Nem volt nagy dolog, föl kellett ülni a vonatra, ki kellett menni, és meg kellett venni, azt hazavonatozni. Hát körülbelül ennyi volt a történet.
Jó világ volt. Én szerintem az egy jó világ volt. Az ember megtalálta mindig a maga kis helyét, szerepét. Most is megtalálják a mai fiatalok. Tehát én látom a gyerekeinken, hogy azért náluk sincsen, csak ők már egyszerűbb a dolog, még kis kártya, beírja a számát, és megrendeli az interneten. Tehát, hogyha nem kell, akkor AliExpressen megrendeli. Gondolom, ezzel nem mondok semmi titkot, hiszen ez van, hogyha nincs. Nézzük ez a Black Friday-t, tudom, hogy ezt most felveszünk, de nyugodtan elmondom, hogy Black Friday, vedd meg ennyiért, olcsóbb lesz. Kimásolod, ez a laptop ennyibe kerül, át van húzva 83, 62.500. Beírod a keresőbe, mindenhol 64.000. Gyerekek, hát kit akartok becsapni? Hát ma már nem hülyék az emberek, megkeresi. Hát azért ez a digitális kereskedelem, ez már ennek észnek kéne lenni. Tehát én például nemrég voltam, biztos tudod, hogy vannak majd Budapesten is ilyen kínai piacok. Többek között a Sárkány, meg mit tudom én, nem tudom, a Baros utcánál is van egy. Kint van egy csokinak az ára a kínai piacon, egy marcipanos csoki 2,80. Hiszed, nem hiszed? Végigmész a piacon, mindenki 2,80-ért adja. Mert tudja, hogy mindenki 2,80-ért adja. Tehát, hogyha jót akarsz magadnak, akkor vagy adjál egy olyan valamit mellé, ami nem pénz, de visszamegyek, mert nálad tudom levásárolni, de amikor azt mondod, hogy kapsz 500 forint kedvezményt, az ember ezzel nem foglalkozik. Mert kiderül, hogy a kereskedésed az x-edik kerületben van, én meg itt lakom. És ma már az idő is pénz. És a távolság is. Tehát, hogyha te itt adod az 500 forintod, és el kell mennem érte, vagy postán küldöd, és a postaköltség meg 2000 forint, akkor azt megnézed, hogy nincs-e itt a közelben 1500-al drágábban, de nem 2000-el drágábban. Tehát az emberek ezt megtanulták a bolhapiacon. Én azt mondom, hogy az emberek piszok jól megtanultak kereskedni a bolhapiacon. Nem beszéltünk arról, hogy mennyi látogatója volt a Petőfi csarnokban a bolhapiacnak. A látogatók az elején 100, 400. Tehát semmi. De ebből azért az nagyon fontos, hogy amikor én rendező voltam a Petőfi csarnokban, 1985-ben 35 forint volt az órabér. A bolhapiac napi díja 1200 forint volt. 1200 forintért kellett ott lenni 8 órától délután 3-ig úgy, hogy mi söpörtünk össze. És ezt csináltuk. Mert ez egy biztos pénz volt, tehát ez egy jó pénz volt, jó, de szerintem az ebéd is körülbelül olyan 150-200 forintból jött ki. És 10 év múlva, az előbb beszélgettünk róla, olyan 10 év alatt kezdett el, hogy eljönni, hogy egy másik fajta réteg volt, már nem az a réteg, akik ilyen mindenféle himi-humi dolgokat árultak, hanem megjelentek ki kicsikét a jobb dolgok is, a minőségi dolgok is, ami akár lehetett az is, hogy a Kanadából hazahozott pulcsi a kislányra kinövődött, és eladta egy piszok jó márkájú pulóvert. Igaz, hogy ebben az időszakban, de inkább visszamennék, hogy ezelőtt 8 évvel inkább, tehát sajnos, ahogy egy kicsikét így változott a népeknek az anyagi helyzete, megjelentek azok a eszközök is, ruhák, amik már kidobásra kerültek, és mégis megint előkerültek innen, onnan, amonnan, majd eladásra került, elmosva, kimosva, kitakarítva. Erre is volt azért kereslet, mert nagyon sok ember, ha talált valamit, rozsdás mágdaráló, kiderült, hogy az őrlő kellett neki az övébe, de az égenföldön nincs már sehol. Vagy az a szárnyas csavar, ami balmenetes, nem jobbmenetes volt, balmenetes, égenföldön nincsen, és itt a Petőfi csarnok bolhapiacán talált egy ilyet. Vagy eltört valami, egy robotgépnek a botja, az illetőnek meg leégett a robotgép, de a botja nem. Szóval érdekes dolgok, egyszer olyan dolgok kerültek ide ki, ahol a világon sehol nem volt található. Tehát ki lehetett úgy jönni, hogy ömleszve találtál rozsdás, nem rozsdás villáskulcsot, és abból, amikor boldogan kiembelte a 36-os vagy 34-es kulcsot, mert ez gázkulcs, ugye apropán bután gáz, ezzel a kulccsal lehet csak meghúzni. Tehát olyan dolgok kerültek elő itt a piacon, amiről azért nem szerszámok tömkellege. Tehát amikor bezártak különböző gyárak, kidobálták a cuccokat, kidobálták az olyan satut, reszelőt, bármit, marót, itt tudom én mi, addig az egy másik fajta, egy másodlagos dolog embernél, aki mondjuk otthon egy műhelyt kezdett el felszerelni, majd amikor bement a magévbe, szíven szúrta magát, hogy úristen, ezt én nem tudom megvenni, de kijött a bolhapiacra, és megvett egy gépsatut,
x ezer forintért, ami 30 000 forint. De az, aki meg eladta, annak meg vagy nem került pénzébe, vagy még ennyibe sem, mert vasként vette meg, és lerosdáltalanította, és egyszer csak, tehát egy olyan másodlagos kereskedés is lett ebből a piacból, ahol már következetesen jöttek emberek, hogy van-e például Nokia 3110-hez akkumulátor. Nem volt akkumulátor. Tehát ha volt, akkor az ember elment a kereskedéshez, és 10 000 forint volt az aksi, és a telefonért 3. Mai napig is vannak olyan telefonok, még az én birtokomban is van, egy nagyon régi Nokia, 2110-es, aminek még mindig jó az akkumulátora, és érdekes módon, hogyha most betenném a kártyát, biztos, hogy tudnék rajta telefonálni, az igaz, hogy nem biztos, hogy sokáig, de lényeg az, hogy működik. És tehát ilyen helyzeteket is ő teremtett itt a bolhapiac, és mondom, nem csak mi, de igazából mi voltunk a legnagyobbak, és ide egy olyan látogatottsági létszám kezdett el érkezni, hogy az utóbbi időben azt tudtam mondani, hogy havonta ütöttük a 10 000 látogatót, a 8 hétvégén napból a 10 000-et. És ezzel szemben nagyon sajnálom, hogy ennyien nem látogatnak múzeumokat, meg egyéb kiállításokat, de ide mégiscsak eljöttek az emberek, és én azt gondolom, hogy azért jöttek el, mint amire elmegy 70 000 ember meccset nézni. 70 000 ember elment egy nagy stadionba megnézni egy meccset, az mindegy, hogy mi lett az eredmény, mert nem csak azért ment el, ő igen, várt egy eredményt. Ide a bolhapiacra meg azért jöttek az emberek, mert vártak egy eredményt. Venni fogunk valamit, és nagyon sok híres ember járt ide. Nem egyszer hallgattunk riportokat, vagy ha járt az ember színházba, akkor ha nem fordult elő az 5 színházból 4-szer, hogy a bolhapiacon vettem, és nagyon sok kellékes ide szokott. Tehát a kellékes itt vette meg azokat az anyagokat, amire neki szüksége volt. Tehát a Komjáti György, ő nem volt kellékes, a Komjáti György idejött még nézelődni. Ide jártak művészek, egy csomó ember járt ide ki, aki a filmesek ide jártak, hogy szerezzenek a témájukhoz megfelelő dolgokat. Sőt, megkérdezték a kereskedőtől is, hogy nincsen-e véletlenül neki valami olyan, amire neki szüksége lenne, mint egy elképzelt filmnek a jelenetében. És nem is veszük észre, amikor összeraknak egy filmet, hogy ott mennyire korhű az a dolog, amit le van téve, hogy mennyire odavalóz a kép. Hát biztos, hogy vagy benne egy rengeteg ilyen részkarcszerű, meg egyebek. Hát azért ez nem igaz, hogy minden filmesnek így előveszi a zsebéből is van neki, hanem itt fedezi föl, vagy itt rakja össze a filmjehoz. Na, az pont jó lesz nekem. Nem tudom, érthetően mondom, ugye? És itt a látogatás később már tudatos is volt. Tehát én tudok olyan emberekről, akik ha nem volt bolhapiac, vagy esett az eső, vagy elmaradt egy koncertén, örjöngött. Pedig én most akartam kimenni, és akartam venni, mert ugye mindenki felhívott, hogy mi van, akkor ugye én már kitaláltam egy megfelelő hátteret, akkor gyártottam le olyan weboldalt, ahol már lehet interaktívan is levelezni egymás közötti kereskedéseket, vagy rendeltem meg egy olyan SMS szolgáltatást, amiben én már üzenni tudtam mindenkinek csoportosan, hogy mikor mi lesz. Tehát azt is meg tudtam írni, hogy mikor leszünk 1 óráig nyitva egy koncertért, meg azt is, hogy nem leszünk nyitva. Meg azt is meg tudtam írni, hogy esni fog az eső, hogy jössz. Tehát amikor kijött valaki, és esett a hó, vagy megkérdeztem, hogy miért kérek helypénzt, megkérdeztem, miért jöttél a hóba? Hát ennyire egyszerű. Én nyitva vagyok, miattad. Én most tőled kérem a pénzt, mert tőlem nem kérdezett meg senki, hogy miből fizetem a bérleti díjat, pedig úgy gondolom, hogy meg bérbe adott egy területet. Tehát itt mindenki a maga módján azért ebből nem rosszul megélt, tehát ugye mi bérleti díjat fizettünk a Petőfi Csarnoknak, a Petőfi Csarnok ebből a bérleti díjból tudott programokat magának fenntartani, embereket eltartani, mert ugye az utóbbi időben a Petőfi Csarnok már államilag segített intézmény volt, egyébként sokáig az volt. Én azt gondolom, hogy addig, amíg az állam volt, vagy a főváros volt a gazdája, másképp működött, aztán már amikor maszekké vált a világ, akkor már nem volt azok a tudatos kiszolgálások, hogy a gyerekeknek ez, felnőtteknek ez. Tehát ugye az Old Boysnak az minden hétfőn Old Boys koncert volt. Akkor volt egy srác, aki görkori területnek használta a belső területet. Akkor a görög táncházak az Orvaszájban minden csütörtökön, tehát mindig volt valami. Volt Queen Club, volt klub, egymás hátán volt. És ezek a fiatalok, akik ma tengenek, lengenek, azok itt voltak bent. Itt voltak bent. A Csillagfény diszkó itt indult 1985-86 körül,
Arató, Dvoracek, Cintula, a jóisten tudja, az összes nagy zenész itt diszkózott. Nagy szám volt. És kitalálta a Petőfi Csarnok igazgatója, hogy ő filmvetítést is megpróbál szervezni, mivel volt egy hatalmas nagy terem, azt csinálta, hogy már be lehetett jönni, azt hiszem 6 órakor a Csillagfény diszkóra szombaton, és premier filmet vetítettek le. Megfelelő hanggal szólt, sztereóba, mit tudom én mi, és fél 9-9-kor, amikor vége lett a filmnek, ez a belépőér, tehát megvetted a Csillagfényre a jegyet, és ezért a belépőért megnéztél egy filmet. És mi fél 9-9-kor kitakarítottuk, kihordtuk a székeket, és egyszer csak megszólalt valamelyiknek a kezdőzenéje, és elkezdtek tombolni a fiataljaink. 2-2,5 ember. Ezek úgy mentek haza, hogy azt találták ki akkor az igazgató, hogy ne legyen gond, megbeszélte a BKV-val, vagy a fel tudja kivel, hosszú hogy sorban megjelentek az irányban ezek a buszok, és valameddig ezeket a fiatalokat elvitték. A mi dolgunk rendezőknek az volt, hogy ott kint tereljük őket, és atrocitás ne legyen, és esküszöm mindenre, hogy nem volt atrocitás. Az akkori fiatalok valahogy értették, volt bennünk egy tisztelet, egy valamiféle betyárbecsület, vagy bármi, itt mindenki szórakozni jött, és azért a pénzért kaptak is egy szórakozást. Klassz volt, na ezt lehet csak mondani, klassz volt. A szüleinknek ugye az ifjúsági park, nekem még azért nem vagyok én sem már fiatal, de a ifjúsági park kicsikét jobban el van maradva, talán azért, mert egy kicsit a pályám, az életem pályája el volt csavarodva egy 40 éves koromig egy másik irányba, előtte én más csináltam. Hát 40 évesen újra megint elkezdtem mással foglalkozni, és onnan kezdődött a jelenlegi életem, hogy más csináltam, és egy csomó minden klassz lett. Hogyha őszintén akarok lenni, nagyon hiányzik. Tehát amiért én nekem személy szerint egy bánatom volt, hogy én azt gondolom, hogy a mai építészeti tudomány mellett én megtartottam volna ezt az épületet, talán a tetejére nem a repülőket, hanem tovább vittem volna egy megfelelő kis sportbázissal, ahol squashpályát, bármit lehetett volna építeni. Én most ugye megint terveznek itt egy futópályát, én azt gondolom, hogy minden megvolt itt. Tehát itt az infrastruktúrától kezdve iszonyú mennyiségű öltöző, iszonyú mennyiségű WC, mosdó, tehát minden, ami szükséges volt ahhoz, hogy ebben a ligetben a különböző futóversenyeket szolgált ki. Tehát minden évben a Futapest, meg a nem tudom milyen budapesti futóverseny, minden innen lett kiszolgálva ebből a helyből. Ma ugyanezt úgy csinálják, hogy kihúznak ide sátrakat, rendelnek milliárdokért, vagy 100 000-ekért különböző WC-ket, meg mit tudom én, nem tudom, hogy miért volt jobb, miért volt rosszabb. Tehát én biztos, hogy körbeépítettem volna, mert én hallottam, hogy Németországban is voltak olyan épületek, amiket nem lebontottak, hanem megcsinálták kívülről. És mivel ilyen vastag falak voltak, itt lehet magyarázni, hogy ez hogy volt, mint volt. 1985-ben mindenki büszke volt erre a létesítményre, akik nem voltak büszkék, azok talán nem voltak bennem valamiért. A Városliget ugye a ifjúsági parkot is csak felújították, csak éppen nem csinálnak ott ilyen bulikat. Én azt gondolom, hogy hiányzik, mert például ami nekem nagyon-nagyon hiányzik, ezen a szabadtéren, ugye beszéltünk az előbb a moziról, utána az történt, hogy azt találták ki, hogy csütörtökön is legyen szabadtéri mozi. Most ezt képzeld el, hogy ott leülhet 300-400 ember a külső nézőtérrel, még nincsen teteje, csak a színpadnak van teteje, ott van egy hatalmas nagy vászon, de az egész terület, ahol koncertek vannak, koncerthangszínnel be van rendezve. És 9 óráig, 7-től 9 óráig, így még nem zavarta a lakókat, lehetett megnézned megint egy jó filmet. Megvetted a sörödet, megvetted a perecet, vagy etted a zsíros kenyeret, és megnézted egy jó filmet, vagy valamelyik sarokban csókolódott az ember a barátnőjével. És ezek mind ilyen csillagfényes éjszakában. És Margit-szigeten volt még talán ilyen mozi, meg nem tudom még a városban, hogy hol voltak. Aztán leköltöztek vidékre, Balatonra, különböző részekre ezek a mozik. Tehát én például ezt nagyon sajnáltam, nagyon sok előadás volt. Tehát itt az összes azok a koncertek, tehát azok a zenészek, akik velem egykorúak, azoknak szerintem a 99%-a megjelent itt a Petőfi Csarnok színpadán. Az megint más dolog, hogy emlékeznek most vissza, de akkor ők nagyon örültek, hogy ott lehetnek. Tehát még egyszer mondom, mindegy, hogy emlékszel vissza, de ott voltál. Mert mondhattad volna azt, hogy nem jövök. Ennyi, nem jövök. Valamiért nem jövök. Eljöttél, emlékezz rá. Visszatérve az árusainkra és a látogatottságunkra, tehát az a 10 000 ez egy konstans szám. Tehát ugye, ha rossz volt az idő, akkor jóval kevesebb, sőt,
ha esett az eső, akkor meg nagyon kevés. De ez ugyanaz árusban is megjelent, de érdekes dolog, hogy azért megfelelőképpen az emberek azért, hogy fel voltak azért arra vértezve, hogyha valaki, tehát ugye mondtam az előbb, hogy nagyon sokan vártak már arra, hogy szombat legyen. És azért szombat, mert azok az árusok, a játékkereskedők is, azok hétfőtől péntekig volt idejük összeszedni azokat a dolgokat, amit el akartak adni. És azért ők is elég szép számban, tehát azért, hogyha azt mondjuk, hogy körülbelül állandó árusunk az olyan 120, 140, 150-ig volt, és ebből a játékkal foglalkozók talán 25-30, tehát az egynegyede. És tényleg ők erre készültek. Tehát volt, aki készült arra, hogy hétvégén kijönnek. Ugye azt senki nem tudta, hogy biztosan nem esik az eső, vagy biztosan esik az eső, de érdekes, hogy a vevők is így voltak vele, hogy csak kijöttek, és mivel már kommunikáció lehetőség volt, tehát volt telefon, így már telefonáltuk, hogy figyelj, kint vagytok kint, megyek már is, és már vagy taxi, vagy autó, vagy villamos, vagy van-e neked ez, hogy én akkor menjek, vagy nem menjek. Tehát ezek jó dolgok voltak, és hát azért mindenképpen mondanom kell, hogy volt, amikor 400 árus volt, tehát én azt mondtam, hogy ezek az állandók, és voltak az alkalmi árusok, azok meg nagy csemege volt, mert ugye mi reggel, mi 7 órakor nyitottunk már az utóbbi időben, azért 7 órakor 80-100 ember állt a pénztárnál, hogy megvegye 100 forintért a belépőt. És én megkérdezem, mondd meg, miért jössz ilyen korán? Azt mondja, Peti, itt van már az árus, akit te beengedtél 6-kor, mert ugye az árus az 1 órával előbb be lett engedve előbb, az állandó árus 5-kor bejöhetett. Az alkalmárus bejöhetett, volt, aki 7-kor, de volt, aki már 6 órakor be lett engedve. A bérleten rendelkezők. És mindenki arra várt, a vevő és az árus, hogy mikor nyitom a kaput, hogy ő legyen az első, aki megnézi, hogy mit hozott a nem állandó árus. Mert az egy érdekes dolog volt, mert az állandónál meg volt valami, hogy ő mit árul, mi lehet nála, hogyan. Az idegennél senki nem tudta, hogy amikor kinyílik a bőrönt, akkor mi történik. Sőt, utána ezt változtatnom is kellett, hogy nem engedhettem be, megkértek rá a vevők, hogy próbálja meg azt elérni, hogy nem engedem be előbb az alkalmi árust, hanem velük egy időben, mert az történt, hogy az árusaink, akik már rafináltak voltak és kereskedői hajlammal bírtak, megvásároltak egy csomó mindent az alkalmitól, aki azt sem tudta, hogy milyen van, majd 20 perc múlva vagy óra múlva tripla annyiért, vagy drágábban eladta. És akkor erre már azt ki kellett találnom, hogy akkor rendben van, akkor előbb beengedtem az árusokat, és azonnal ráengedtem a vevőket is, hogy lássák, hogy ők is együtt nyithatják a csomagot, nem úgy van, hogy csak a kereskedő, hanem ő is láthatja, hogy van. Érdekes dolgok voltak ezek. De azért az jó volt, tehát mindenképpen komoly adóbevételt tudtunk biztosítani a kerületnek, helyi adót, úgy tudom én, meg hát ugye, mivel ezt cégesen csináltuk az utóbbi 10 évben már, mi is elég keményen adóztunk, tehát mindenki meg leadta, ami jár ebből a dologból. Hiányzik, de elsősorban az érdekes, hogy személy szerint is hiányzik, bár néha úgy érzem, hogy azért lelkileg azért engem már ott azért sokszor azért megtört egy-két olyan történet, ami azért ott sok-sok ember halt meg mellettünk. Tehát velünk együtt nőtt föl, aztán már, hogy már nem maradtak velünk, és én láttam, hogy hány embernek van erre valóban szüksége. Tehát itt nagyon fontos dolog, hogy azok az emberek, akik itt voltak, ezek nem az utcán voltak. Nem az utcán álltak, és nem ott kéregettek, hanem kerestek maguknak egy megoldást, megtaláltak egy megfelelő helyszínt, és ezen a helyszínen próbálták életüket egy kicsikét könnyedebbé tenni, és sajnos ez most el lett véve. És nincs is erre megfelelő. Tehát vannak bolhapiacok, de ezek a piacok már inkább tele vannak kínai kereskedőkkel, árudömpinggel, és ezek a használt cikk dolgoknak a megtalálása most itt a fővárosban szerintem már nem olyan egyszerű. Híresek voltunk, tehát a Petőfi Csalom bolhapiaca, ugye mondtad te is, hogy te is hallottál róla, mi híresek voltunk, de azt én nem adtam ám föl. Tehát megnyugtatok mindenkit, hogy van még kedvem ezzel foglalkozni, csak meg kell találnom azt a akaratot, és azért nem mondtam, hogy politikait, mert ez a legnehezebb akaratot, hogy azok, akiknek én jelentkezem, és van
ötletem, elsősorban 14. előbb, akinél jelentkezem, lásson egy kicsit többet, mint amit előtte, onnan nézzen ide mögé is, mert a jövőt úgy lehet építeni, hogy rálépünk egy útra, és megyünk rajta. Megyünk rajta, és ha bebizonyosodik, hogy helye van ennek a dolognak, akkor ezt csináljuk. Amikor úszni kezdett szerintem a Kata, akkor még senki nem tudta, hogy ő milyen versenyző lett. És világhíres. Ennyi. A bolhapiac is híres. Egyébként a külföldiek, akik jöttek hozzánk, azok külön irodalmat mutattak, hogy föl van nekik írva a flea market. Föl van írva, hogy ők jönni akarnak, hol van. Elmentek a Vajdahunyad vár mellett, és megkeresték a flea marketet. Erről én nem tehetek. Én nyújtottam valamit, egy szolgáltatást, és megették a magyar mustárral, a kolbászt, a kenyérrel, ittak hozzá egy sört, és azt mondják, hogy very good. Jól érzem magam. Tök jó volt. És jó hírrel mentek el, jókedvűek. Egyébként a külföldéket be is engedtük valamivel kevesebb pénzért, tehát mivel a csoport, akkor kértük, hogy vegyenek X mennyiségű jegyet, és mindenki úgy ment el, hogy azt hitte, hogy itt vette meg a török basa szabjáját, amit tudtuk, hogy nem. Ő is tudta szerintem, de jó eső érzésen ment el, hogy majd otthon azt mondja, hogy ez a török basa szabjája volt. Persze. Holland órák voltak, mindig hoztak különböző népcsoportoktól, Romániából leginkább olyan órákat, amire azt lett mondva, hogy milyen régi, de tudod, hogy az a hollandok gyártják, és majd bekerült, és azt lett mondva rá, egy régi. Itt mindenki döntse el. Mint ahogy kiderült, hogy nemrég hallottam, hogy valamelyik múzeumban pénzekről derült most ki, hogy hamisak. És most kezdik el kutatni, hogy mióta van hamis pénz a múzeumban kiállítva. 8 éve nem jutott eszébe senki, most egyszer csak valaki elkezdte vizsgálni, egy új vezetés, hogy valamelyik múzeumban hamis pénzek vannak kiállítva. Úgy néz ki. Mondtam az előbb, és beszélgettünk, hogy ugye voltam behívva a Gergely utca, azt hiszem, de lehet, nem jól mondom, hogy legyen ez megoldva, hogy ne legyenek ezek a illegálisan árusított lemezek, és a lemezekben nem csak a számítógépes jött, hanem akkor jöttek a különböző videófilmek, meg zenék is. És ugye mondtam az előbb, hogy ugye volt arra kérés, hogy esetleg oldjuk meg, hogy akkor kapjak erre egy konkrétumot, hogy nem lehet, és kész. És akkor ugye ami a válasz az volt, hogy a felderítés. Azt kell mondanom, hogy ad-hoc módon azért néha azért eljöttek utána is, sőt azt kell mondani, ad-hoc módon megjelentek a Vám és Pénzügyőrségtől, megjelentek embereknél, de tudatosan, céltudatosan tudták, hogy hol kell keresniük. Aztán később ők is kiokosodtak, hogy először megfigyelték, hogy mikor kerül ki kerül-e, mert az ugye az árusok elkezdtek mozogni. Tehát én tudtam, hogy Géza melyik helyen árul, de amikor szóltak, hogy kim van a DVD-s, mondtam, hogy én nem láttam, mert nincs a Géza helyén. Aztán kiderült, hogy kim van a Géza, csak már máshol árul, és szerintem ő is követte a helyzetet. Aztán ugye kiderült az is, hogy állítólag volt CB rádiójuk is, hogyha megjelent a hatóság, de azért azt kell mondanom, hogy a hatóság sem úgy jött, hogy mindig fedve, hanem azért ő megjelent az én nagy VPOP-s kocsival, tehát azért ott mindenhol megvoltak azok, hogy itt vagyunk, és ha nem vagy elég ügyes, akkor elkapunk. Szóval körülbelül ennyi. Amit az előbb mondtam, hogy honnan jön be a cucc, Vámon, vagy a határon. Tehát ellenőrizgették őket. Tehát azt kell mondani, hogy megpróbálták visszaszorítani, voltak is azért, gondolom, ilyen büntetőjogi feljelentések, egyebek, volt, aki talán abba hagyta. Én nem követtem ezt nagyon, mert nem ez volt az én szerepem ebbe a történetben. Én egy lehetőséget adtam az embereknek a kereskedésre, és azt gondolom, hogy ők jól vagy rosszul, de éltek is ezzel. Aztán, hogy milyen helyeket találtak, ilyen kis mesdjéket, ez a mai napig is megvan mindenhol, sajnos, vagy hála Istennek. Az emberek, akiknek volt mondjuk bent egy árus, vagy boltja, annak volt 2 ember, hogy figyelték a kaput, hogy ezt utólag tudom, tehát utána már ez is kiderült, hogy mikor kérdeztem, hogy hát szóltak, de ki szólt? Hát az nem érdekes. És akkor, de azért többiek mondják, nem látod ott a rádió a kezébe, szóval mint ahogy meg van beszélve a Vám és Pénzügyőrség, hogy melyik kapun jövünk be éjszaka, itt is gondolom meg volt ez is beszélve. De én nem mondom, hogy ez elterjedt történet volt, megpróbáltak az emberek túlélni. Én ez a jó szó rá, túlélni. Biztos, hogy van erre most is lehetőség, de most már még nehezebben lehet ugye felderíteni, mert
az internet világában megbeszélnek bármit, bárhol, átadják, elviszik, és kész. Hát az a rengeteg hamis mosószer, táska. Most beszélgessünk erről. Honnan van? Tehát az, hogy megbüntetünk egy árust, aki árul, mit tudom én, hamis a Ralph Lauren zoknit, ő azért tudja azt árulni, mert nem ő kötötte otthon, hanem valakitől megvette, és eljutott hozzá. Ahogyan, az is egy kérdés, és akkor miért nem akkor vetted el tőle? Tehát az, hogy most elveszünk valakitől 50 darab zoknit, amit tényleg nagyon sajnálok, mert lehet, hogy nekem pont jó 450 forintért az zokni, arról meg nem tehetünk, hogy Ralph Lauren. Hát most egyébként nem azért veszem, hanem azért veszem, mert zokni kell. Tehát mondjuk sosem nézem meg, hogy milyen márkája van, vagy ha megnézem, akkor azt lehet, hogy abban a boltban veszem, azt tudom, hogy azt a márkát ott fogom megvenni. Nem tudom, tehát nehéz ezekben jó helyeket találni, meg nem az én dolgom. Tehát részben az enyémben lehet egy véleményem, de ez a vélemény most köztünk, aztán interneten, ha megosztom, akkor van pro-kontra, de az biztos, hogy aki az interneten egy Gucci táskát akar venni 12.500-ért, majd megkérdezi kommentben, szerintetek eredeti, és akkor visszaírod, hogy szerinted 12.500 egy 180 000 forintos táskáért? Te ezt komolyan gondolod? Ne is kérdezd meg. De nem, ne is kérdezd meg. Meg klón telefon az iPhone. Hát 50 000-ért veszed egy iPhone 9-et, hát az csak klón lehet. Hát most miről beszélsz? Ja, Istenem. Sok érdekes dolog volt. Emlékszem, hogy volt ott nálunk is, hogy adták a 16 gigás kártyákat, és az 2 giga volt. De rá volt írva 16 giga SD SanDisk. Rá volt írva, és úgy most hát te miért? Pedig én nem tudtam. És akkor körülbelül ennyi, nem tudtam, nem fenéket. Volt, aki megvette, volt, aki nem. De én vissza tudtam vinni, mondjuk, de hát ez egy... De az a vicc, hogy erre rá van állva az ipar. Tehát a hamisítás az egy másik vonulat. Nem tudom, mennyire látod, de te így, de ez egy másik vonulat. Tehát iparágak vannak. A törökök szó szerint mindent másolnak. Mindent másolnak a törökök, és aki Törökországban megy, az biztos, hogy hoz onnan hamis ilyen vagy olyan pulcsit, inget, kabátot. És úgy néz ki, és ez a lényeg. Nekem van olyan ismerősöm, akinek van nagyon-nagyon drága komor órája, és ha ránézed a kezére, hogy neki most ez eredeti vagy nem gondolod róla, hogy nem eredeti, pedig nem eredeti. Mert az eredeti az több millió forint, és azt nem meri magával hordani, ha csak nem egy bizonyos helyre, mert mi van, ha leesik, mi van, ha leveszik róla, vagy valami. Hanem inkább őrizgeti. Millió egy gyűjtő a lopott képeket egy terembe tartja magának, és csak ismerősöknek mutatja, meg önmagának élvezi, hogy az övi az a lopott kép. Nehéz ezzel jó utat találni szerintem.